ha látlak, tudom, hogy ez várnak, de végre kibeszélem magam, nem okozó gondokat. Csak tisztázzuk a dolgokat, lenne hozzád egy kész szavam. Gyújtottam gyertyát, kitöltöttem, mit talált. Vittem virágot, de már nem érzi az illatát. Ha látod, nehogy virágzik a tavasz, most az asszonyok íze, mint az őszi barack. És párizsi balfűnök palack. Mégis izgalmasabb volt neki a pisztoly ravasz. Az éjszaka szava borzonta a leginkább, amikor átúrasztottak miutta az utcát. Neki volt a legnehezebb elnyerni a bizalmát. Azt mondta szereted, de érezte, hogy hazudtál. Mert a rózsaszímok vezették a dögszakhoz, de a tapasztalat által szüntet meg a kontaktok a döntéseimben. Nem találtak logikát, ezért mindenhol kérdéseket adott maga után. Ez az érzés évek kellett visszafizesse. Meghalt a lelkem, most üres és kiéletlen.